Sziasztok! Folytatom a 2025 évre szóló kirakást, ahogy szoktam, negyed évente. Kérdezem meg az átfogó energiákat, hogy mi az, ami támogató, tanácsadó, segítő energiaként ott lesz, illetve domináns energiaként ott lesz ebben a negyed évben, és havonta kértem még lapokat, hogy melyik hónapban mi lesz a fontos, amire oda kell figyelni, vagy ami uralkodni fog abban a hónapban. Ez a kirakás a bak jegyűeknek szól. A bak jeggyel született, napjeggyel, holdjeggyel, vagy aszcendenssel születetteknek, illetve akiknek a legerősebb bolygója van ebben a jegyben, vagy a Vénusszal van ebben a jegyben. Szóval tulajdonképpen mindenkire, ahogy szoktam mondani, a napunkat is, a napjainkat is úgy éljük, hogy innen is, onnan is, ebből is, abból is veszünk el energiát, megteszünk bele energiát, ugyanígy van ez a horoszkópunknál is, vagy a radixunknál is, vagy ki, hogy mondja, a születési bolygóinkkal kapcsolatosan, de a domináns bolygókat érdemes megnézni mindenképpen, mert ahogy ők energiát kapnak, akkor aktiválódhatnak is, és befolyásolják az életünket, és ezért mondom azt, hogy célszerű megnézni. És akkor lássunk is hozzá, a bak jegyűek 2025-ös évre mire számíthatnak. Én azt gondolom, hogy ebből ami kijöttek lapok, egy nagyon-nagyon szép év vár azokra, akiknek ez így összejön. Nem mondom, hogy csak és kizárólag jó dolog, mert az élet attól szép, hogy a negatívumában is megtapasztaljuk, és utána sokszorozódva tudunk örülni a jó dolgoknak, és így lesz ez a bakok esetében is, ahogy a többi jegyeknél is volt rá már példa, mert első negyedévben a Kejhek kettesével, a szerelem lapjával indul. És nagyon érdekes, mert abban a negyedévben még egyszer kaptunk egy Kejhek kettest, tehát itt a bakok számára olyan energia érkezik, ami egy lélekszerződés. Valahol a köztestérben köttetett, az égieknél is jóváhagyott olyan szerződésnek lesz a dominanciája ebben a negyedévben, ami szerintem az életük minden területét meg fogja határozni, azért, mert itt átfogó energiaként is megérkezett, és februárban ugye a hónap energiájaként is, ami megerősíti, nyomatékosítja. De januárban megnézzük, hogy mi történik. Januárban a bakok életében az érmék 8-as lapja jött. Az érmék 8-as lapja alapvetően a munkalapja. Semmi extra, dolgozik az ember, jár munkába, de valahogy én azt érzem ebből a lapból, mint hogyha ez a január ez úgy telne el, hogy a belső várakozással, belső vágyakozással, ez a munka, ez csak a hétköznapiságot jelöli itt a számomra, és bocsánat, kialudt a gyertya, vagyis a tea mécses, és teszek bele másikat, és miközben ezt csinálom, az jutott eszembe, hogy vajon lehet-e új életet lehelni egy kihújnak tűnő
kapcsolatba, érzésbe, szerelembe. Ez jutott így menet közben eszembe, ahogy ezt a mécsesnek cseréltem, ugyanis még van benne, félig van az előző, és nem is értem, hogy ezt hogyan működik, hogy egyszerűen csak így elfogy, vagy kialszik, amikor még a fele megvan, vagy több, mint a fele. Minden esetre valami nálatok is fog történni ott januárban, ami nekem most az jön belőle, hogy hiába teszitek bele a munkát, egyszer csak rájöttök, hogy nem éri meg, illetve nem az, hogy nem éri meg, nem hozza az eredményt. És ha itt most párkapcsolatról beszélek, akkor lehetséges, hogy egy párkapcsolattal vagytok így, hogy teszitek bele a munkát jó ideje, nem is keveset, és rájöttek, hogy kialszik. Kialszik, nincs meg az eredménye, nincs meg a fény, amit ennek a munkának meg kellene hoznia. És talán pont ezért lehetséges, hogy februárban a Kelyhek kettese lap mutatkozik meg, ami azt is jelentheti, amit itt menet közben éreztem, hogy lehetséges egy régi szenvedélyt újra feléleszteni. És itt most valamiért kifejezetten egy 3-as kapcsolódást érzékelek, ahova az egyik helyre teszi bele az energiát az ember, és rá kell döbbennie ott januárban, hogy mintha kútba szórnám a pénzem, az értékeim, és soha nem kerül onnan ki semmi, mert az egy kiszáradt kút már. És ráébred ott februárban arra, hogy neki van egy olyan szerződése, ami hozhatja azt a fényt, amire ő vágyik. Van egy olyan szerződése, és mintha itt a tudatalattia szólalna meg, hogy ez az égben köttetett szerződés, ez ő rá vár. De akinél nem ez a helyzet, annak bekopogtathat az életébe az a személy, az a helyzet, ami ezt az érzést hozza, hogy neki van valaki, aki hozzá tartozik, akivel ő jól érzi magát, akire ő vágyott már jó ideje, és aki el is hozza ezeket az érzéseket. Tehát itt a februári hónap erről szól. Olyannyira, hogy márciusban a botok hetese érkezik, és amikor kiraktam, már akkor is azt éreztem, hogy ez a februári Kelyhek kettes energia, ez olyan elementáris erejű lehet, mind felismerésben, mind az új személy érkezésében, hogy megijeszti a bakot, megijeszti azt a személyt, aki ebben érintett, és automatikusan, ösztönösen elkezd védekezni. És higgyetek el, hogy ezek annyira tudatalatti működéseink, hogy félünk a jótól, mert egész életünkben a negatív dologra fókuszáltunk. És ha őszinték akartok lenni, akkor körülnéztek a világban, mindenhol ez történik, mindig mindenki a negatívra fókuszál. A híradóban is azt halljuk, hogy milyen rossz dolog történt, és nem azt halljuk, hogy Katika kiment a Dunapartra, és egyszerűen csak figyelte a víznek a folyását, és meglátta benne azokat a hasonlatokat, amelyik az ő életével harmonizálnak. Szóval nem erről szólnak a hírek, hogy milyen szép is az életünk, hanem arról, hogy halálveszteség, kár, baleset. És ebben felnevelkedve
teljesen természetes, hogy ami szép, ami jó, ami különleges, attól megijedünk. Mert nem vagyunk hozzászokva, nem vagyunk naponta trenírozva arra, hogy a szép és jó, az hozzátartozik alapéletünkhöz. És ez mutatkozik meg nekem itt a márciusi botok 7-es energiájában, hogy hirtelen visszább lépünk, mert ez annyira szép, hogy ez nem is lehet igaz. Pedig az. Még megmutatják ezt a következő hónapok lapjai is. A második negyedévre átfogó energiaként a gyorsaság jött ki, ami a botok 8-as lapját jelöli, és tulajdonképpen a márciusi kicsit visszább lépés követően azért elindulnak a dolgok. Méghozzá minden félelmünk dacára, minden védekezésünk dacára nagyon-nagyon pozitív irányba indulnak el. Lehet, hogy gyorsan is indulnak el. Időnként azt gondoljuk, hogy talán már túl gyors is ez számunkra, ahogyan történnek, de amint mutatják, áprilisra a naplapja érkezett, ez viszont lehet, hogy gyorsan érkezik, de borzasztóan örülünk neki. És milyen szép a magyar nyelv, azt mondja, borzasztóan örülünk. Hát borzasztó vagy örül. Szóval itt megint az jön elő, hogy ilyen negatívra fókuszált életünk van ott érezzük komfortosan magunkat, pedig hát a nap az nem borzasztó, az egy csodálatos dolog. Tehát egy csodálatos naplapja érkezik áprilisra, ami azt mutatja, hogy ez a februárban indult energia, ez áprilisban elérkezhet egy gyönyörűséges szakaszához, és ez kifejezetten rajtad múlik, hogy mennyire engeded meg magadnak azt, hogy ez így kiteljesedjen. És ehhez kell az önmunka, hogy meg tudjuk engedni. És tegnap történt velem hasonló dolog, hogy én nem hittem volna magamról, hogy ugyanígy védekezek bizonyos dolgok ellen, csak történt egy olyan esemény, aminek kapcsán rájöttem, hogy hiszen én nem engedtem meg eddig, hogy az megtörténjen velem, és itt erről a napról megint ez az érzés ugrott be, hogy engedjétek meg, hogy a boldogság, az öröm beáradjon az életetekbe, mert itt van. Áprilisban itt mutatják a lapok, ott lesz, csak hogy hogyan nyilvánul meg, az múlik rajtatok. Májusra a szerencsekerék. A szerencsekerék az, amikor a sors közbeavatkozik, és itt azt érzem, hogy ez a szerencsekeréknek döntő jelentősége van a következő hónapok szempontjából, mert bár azt várjuk, hogy még jobban alakulnak a dolgok, de őszintén belegondolunk, akkor egy nap lapjával jelzett hónapot követően, hát mi lehet attól még jobb? Ugye? Hát a tapasztalás. Annak a megtapasztalása, hogy ez a naplapjával jelzett élethelyzet, érzés, az csodálatos. És a szerencsekerék egy olyan fordulatot mutat, ami kihangsúlyozza azt, vagy lehetőséget ad nekünk, hogy ennek az érzésnek a kihangsúlyozását érzékeljük. Viszont júniusban, a májusi szerencsekereket követően egy bolondlapja érkezik, ami hát azt mutatja nekem, hogy amit az előbb mondtam, hogy a naplapjával megéltünk egy nagyon csodálatos érzést, aztán közbeszólnak az égiek, hogy kérlek, vond le a megfelelő következtetéseket belőle, és vagy levontuk, és ezért módosítjuk meg az életünket,
vagy nem vonjuk le, és egy teljesen új irányt kezdünk, új irányba szeretnénk elindulni, mert azt hisszük, hogy ott még jobb vár. Azt hisszük, hogy ezt az égi áldást, amit egy Kejhek 2-es esemény, érzés megmutat, azt úgymond lehozhatjuk ide a 3D-s világunkba, a fizikai megnyilvánulás világába, és azt apró pénzre válthatjuk. Itt a Kejhek 7-ese, mint a kicsapongás lapja érkezik, és ebből gondolom én, hogy apró pénzre akarjuk váltani azt az érzést, amit a naplapjával megtapasztaltunk. Tehát, hogy a boldogságot lehozzuk ilyen kicsi, alacsony szintű dolgokra, mint a színészeket tudnám, vagy hát a híres sztárokat tudnám ehhez hasonlítani, amikor ők sztárok lesznek, és az ismertségüket, a hírességüket, a sok pénzüket, azt arra használják, hogy elkezdenek piálni, elkezdenek drogozni, elkezdenek olyan allűröket, amitől azt hiszik, hogy ők még jobban, még boldogabban élik az életüket. Most Madonna jutott eszembe, aki 65 évesen úgy akar kinézni, mint ahogy 30 évesen nézett ki. Tehát ezek amik a kicsapongásnak a jelei számomra. Tehát, hogy nincs összhangban azzal a belső örömmel, amit egy naplapja meghoz, hanem ez egy tárgyiasított öröm akar lenni. És itt július hónapra a Kardok 10-ese jött ki, amikor is szembesülünk ezzel, hogy mit csinálunk. Szembesít az élet bennünket. Nem úgy, mint ahogy a sztárokat szembesíti, hogy évtizedekig csinálhatják ezeket a dolgaikat, nem. A ti esetetekben szerencsére, én azt mondom, szerencsére nagyon hamar megérzitek ennek az ellentmondását. Nagyon hamar rosszul kezditek érezni magatokat ettől a helyzettől, és ez a ti emelkedett jellemeteket mutatja, hogy hamar észreveszitek azt, hogy miről is szól az élet, hogy tényleg erről szól, amiket elsoroltam, negatív megtapasztalásokról, hát nem negatív, hanem hogy ilyen alacsonyított vagy alsó szintre lehozott megtapasztalásról, vagy arról az emelkedett boldogságérzésről, amit ott a naplapjával megtapasztaltál. És itt a szerencsekerék számomra ezt mutatta ott májusban, hogy, és amiről beszéltem, hogy így lásd meg a különbséget a kettő között, és te vagy olyan érzelmileg fejlett állapotban, vagy legalábbis leszel ott olyan állapotban, hogy erre rájöjj, hogy ez a két érzés az összesen hasonlítható. Rosszul esik valami, rosszul fog esni az, hogy mik történnek, mert itt lehetnek olyan történések, amelyek hát orbavágásként érnek, mondjuk így. De ezek lesznek azok, ami szembesít azzal, hogy a kettő nem hasonlítható össze. Ez lehet például az is itt a bolondlapjával, hogy beengedsz az életedbe egy új személyt, aki pont a te vidámságodra, örömödre, pozitív rezgésedre érkezik meg, és tőle tapasztalod meg mondjuk itt júliusban ezt az orbavágásszerű élményt, hogy mit is jelentettél egyiknek, és mit jelentesz a másiknak. Ezt gondolom abból, hogy augusztusra az érmék királya
érkezett. Ő egy stabil személy. Ő egy olyan személy, akire lehet támaszkodni, aki ott van hosszú távon melletted, aki nem egy hebehúrgya, és aki, ha fel kell állni a kardok 10-es állapot után, akkor nyújtja a karját, és segít téged abban, hogy felálljál, és ez lehet bárki a környezetedben, de lehet egy olyan személy is, akiről korábban nem feltételezted volna, hogy ha kell, akkor ő oda melléd áll. És egy nagyon érdekes dolog történt, amikor raktam ki, akkor olyan érzésem volt, hogy itt elcsúszik az idő. Elcsúszik az idő, valahogy ez az esemény több esetben szeptemberre fog átmenni. Mind a kardok 10-es energia, nem július, hanem augusztusban, mind az érmék királya nem augusztusban, hanem szeptemberben jelenik meg. És miközben ezt így gondoltam, hogy itt szó szerint ez jött, hogy itt elcsúszik az idő, kihúztam a következő lapot, és az a remete lapja volt, ami megint csak ezt támasztja alá, és 9-essel ez a szeptember hónapra érkezett. Tehát, hogy vagy az történik, hogy tényleg később történik ez meg veletek, vagy az történik, hogy ezek az energiák egész szeptemberben itt maradnak veletek azért, hogy ezt így feldolgozzátok, hogy megértsétek belőle mindazt, amire szükségetek van. Mert hogy a remete az egy bölcs, aki visszahúzódik és elgondolkodik az élet folyásán, és az, hogy ezek a dolgok hogyan hatnak rá. És nem is hiába teszi, mert a 4. negyedévre megérkezik a sikerlapja. Ez szuper jó átfogó energiaként, mert mindegy, hogy mi történik, a háttérben a siker az úgymond garantált, és a másik paklikban ez a korongok hatosát, az érmék hatosát jelenli, ami az én számomra egyfajta kiegyensúlyozódást is jelent, kiegyenlítődést. Tehát ennek is szerepe volt, amikor azt mondtam itt az évelején, az éves energiákban, hogy érkezik egy olyan időszak is, amikor meg kell tapasztalni a negatív oldalt, hogy aztán megértsétek azt valójában, milyen szép is a pozitív oldala az életnek. Tehát ez a nap valójában mennyire ragyog, ahhoz meg kell tapasztalni itt ezt a július-augusztusi nem túl kellemes állapotot is. És októberben kijött a botok 5-ös lapja. A botok 5-ös az viták, veszekedések. Itt lehetséges külső viták, külső veszekedések, de mint ahogy itt az elején mondtam, hogy itt a 3-as kapcsolat is nagyon érzékeltem, itt is lehetséges olyan, hogy fellángolnak újra ezek a viták, fellángolnak azok a dolgok, amelyek itt korábban elnyomásra kerültek. És hogyha itt ebből a szempontból nézem végig a dolgokat, akkor itt ugye megérkezik egy nagyon mély érzéssel egy felismerés, vagy egy érzés, ami ellen elkezdünk tiltakozni, de azért mégis megengedjük azt, hogy megéljük ennek a boldogságát, és aztán az élet közbeszól, és azt mondja, hogy nem úgy van az teljesen, nem oda Buda, tessék valamit változtatni a korábbiakon, és te vissza csöppensz ebbe a változtatás címszó alatt abba a hétköznapi örömök világába, amitől meg is kapod hamar a pofont, ahonnan érkezik segítség felállni,
de ez téged megint elgondolkodtatásra késztet. Belső csatákra, de akár külső csatákra is, hiszen a kiindulás az most egy 3-as kapcsolati szituáció volt, külső csatákra is, hogy meg kell küzdeni a saját létezésedért, a jogáért, hogy te önálló személyiség vagy, nem egy valakinek a mellékága, egy valakinek a csatolmánya, és ez lehet férfi és nő is, mert például, ha úgy gondolom, hogy te egy férfi vagy, akkor egy 3-as kapcsolatban a párod viselkedhet úgy, mint csatolmány veled, mintha te egy csatolmány lennél, és fordítva. Tehát mind a két esetben lehetséges ez, elképzelhető szituáció, és itt ezek a viták ott októberben bármilyen, tehát lehetnek belsők, vagy a környezettel folytatott viták is. De ez téged ne aggasszon, mert ne aggódj el emiatt, hiszen ott van a háttérben a sikerlapja. Ugyanis októberben a kelyhek apródja érkezik. A kelyhek apródja nem egy nagy érzelem, nem egy nagy megnyilvánulás, de egy biztató, és most megint azt mondtam október, ugye? Nem tudom, de novemberben. Mondom, itt az idő csúszása van össze-vissza, ez így nekem most nagyon olyan érzésem van, hogy egyes embereknél akkor történnek meg, felváltva jönnek ki ezek a lapok, valahogy ilyen keveredést érzékelek itt, nem értem, hogy miért. Na mindegy, szóval itt érkezik olyan érzés, ami nem túl erőteljes, nem túl nagy, de mégiscsak azt mutatja, hogy nem kell aggódni, mert a siker itt neked a háttérben garantálva van. És ha megnézzük a decemberi hónapot, az igazságszolgáltatás lapjával meg is érkezik az az állapot, amikor minden a helyére kerül. Ugye, mint mondtam, itt a korongok hatosa nekem ez a kiegyenlítődés, a helyére billenés, és itt az igazságszolgáltatással is ez az energiát érzékelem, tehát, hogy létrejön az egyensúly benned, a környezetedben, de leginkább benned, hogy mi az, ami számodra valóban fontos. Mi az, amivel te haladni akarsz tovább. Megéled-e, meg akarod-e élni azt hosszú távon, ezt a kelyhek 2-es csodás energiát, vagy inkább úgy döntesz, hogy maradsz a munkás életedben, hogy felvállalod azokat a dolgokat, amiket itt a bolonddal újként megéltél, vagy szóval, hogy melyik utadon akarsz tovább menni. Itt az igazságszolgáltatással erre kínálkozik támogató energia, hogy ezt végre magadtól eldöntsd, és meg tud határozni végre hosszú távra, hogy mi az. Miután megismerted minden aspektusát a dolgoknak, a szuper jót, a kevésbé jót, és a szörnyűt is, innentől kezdve tudod, hogy te mit akarsz. És nekem a számotokra, a bakok számára a 2025-ös év legnagyobb mondandója ez, hogy mindent megtapasztalsz ahhoz, hogy hosszú távon el tud dönteni, hogy mire vágysz. És ki fogsz állni olyan megterheléseket, amik ehhez a megtapasztalásban téged segítenek, és amiket döntésedet támogatják. És az igazságszolgáltatással még azt is érzem, hogy itt úgy kell döntened, hogy nem biztos, hogy utána lesz esélyed visszacsinálni.
én ezt az élet így ilyen próbaévnek látom, azért, mert így havonta váltakoznak az energiák. Ez olyan próbaévnek látom, ahol lehetőséged van rövid idő alatt mind a jót, mind a rosszat megtapasztalni, és te eldöntheted, hogy hogyan akarod ezt ötvözni, vagy akarod-e ötvözni, nem akarod-e, és hosszú távon ezt a döntést tudod meghozni a saját érdekedben, végre el tudod dönteni, hogy mit is akarsz, és most az is jött így menet közben, hogy utána már nincs reklamáció. Tehát, hogy ez ilyen, az igazságszolgáltatás lapjával ez jött itt közben, hogy itt el tudod dönteni, és utána ezt éled, mert te döntöttél. És nincs utána sírás, hogy jaj, hát én mégse ezt akartam. De itt volt egy éved rá, és ezernyi tapasztalásod. Tehát, ahogy a többi jegynél elmondtam, itt is elmondom azt, hogy ez egy olyan, az én szándékaim szerint, mint egy időjárás jelentés, ez a kirakás, azért, hogy fel tudjatok készülni rá, hogy milyen segédeszközökre van szükségetek, hogy kiálljátok az egyes időszakoknak az energiáit, a próbáit, illetve amikor olyan helyzetben vagytok, akkor tudjátok, hogy hát nem is kell soká kibírni, mert hogy utána már jönnek a jobb energiák, és ha megnézitek, minden hónapban jönnek a még jobb energiák, akármilyen is. Tehát, hogy ez ilyen hullámzó lesz, de fel tudtok rá készülni. És javaslom, hogy a következő évben többször is nézzetek vissza rá, azért, hogy ezt a bizalmatokat, vagy ezt a támogatást így kivegyétek ebből az olvasásból, hogy akármilyen rossz a helyzet, nem sokára bekopogtat a jó is. És köszönöm szépen, hogyha itt vagy, megnézed, köszönöm, hogyha megírod majd most vagy később a véleményedet a hozzászólásban. Köszönöm, ha megosztod a videót, ha lájkolsz, feliratkozol, és kívánom, hogy nagyon tartalmas éved legyen, és nagyon elégedett legyél a végén mindazzal, amit te megtapasztaltál. És minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok! Sziasztok! A földjegyek esetén folytatjuk a 2025-ös évre a kirakást, és az a Bika jeggyel rendelkezők számára készült. Mindenki, akinek a Bika napja, hogy a aszcendensen van, vagy a legerősebb bolygója van a Bika jegyében, esetleg a Vénusza, hogyha a legerősebb bolygót nem tudjátok, mert, mint ahogy elmondtam, a többi jegynél is, az életünk is olyan, hogy ezernyi dologból tevődik össze a napunk, és mindig annak szentelünk figyelmet, mindig azzal foglalkozunk, ami a legerősebb, és ugyanígy vannak a születési képletünkben, horoszkópunkban a bolygók is, hol egyik, hol másik kerül erősebb pozícióba, és azt kíván figyelmet tőlünk, ezért érdemes minden olyan jegyet megnézni, amit valaha már úgy éreztetek, hogy kell, vagy tudjátok, hogy ezek a jegyek, melyik jegyekben vannak ezek a bolygók, vagy az aszcendensetek. És kezdjünk is hozzá ehhez a vetéshez. Amikor ezek a negyedév energiáit jelölő lapok, már itt most már a 11. ez, és akkor már nem akarom elmondani, de van, aki csak ezt nézi meg, ezért elmondom újra, hogy ez a negyedév energiáit jelölő lapok, amelyek támogató energiákat mutatnak, átfogó energiákat mutatnak,
figyelemfelhívó energiát mutatnak, attól függően, hogy most az egyes hónapokban milyen más lapok jöttek ki, más energiák fognak megmutatkozni. Ettől függ ezeknek is a hatása, és ők az átfogó energiák, és ők pedig a havi energiák, január, február, március, és így tovább, és ennek megfelelően nézzük. A bikajegyűek számára, én most mondom, ez már a 11., tehát már csak egy jegy van hátra, a szűz, és még ilyen szép negyedéves energiát tulajdonképpen egyik jegynél sem láttam. Persze a havik az elrontotta, de amikor raktam ki, ez volt a megjegyzésem így magamba, ahogy az utolsót is leraktam, hogy ez egy nagyon kiegyensúlyozott, nagyon pozitív energia minden negyedévre, mert az első negyedévben már úgy indulunk, hogy kejhekásza. Ugye a kejhekásza az egy, azt szokták mondani, hogy a lap, vagyis hát a kártyákban a legpozitívabb energiát behozó lap. Tehát ez az energia, ami a kejhekászával az első negyedévben számotokra érkezik, ez ilyen nagyon-nagyon mély érzésekkel is, nagyon szuper jó dolgokkal fog járni, és itt is marad egész negyedévben, mert mint mondtam, ez az átfogó energiája. Én úgy érzékelem, hogy ez lesz számotokra végig a támogató energia. Itt most, de hogy hogyan? Januárra megérkezik a botok lovagja. És ha ő tehát hogyha itt most kapcsolatról beszélünk, akkor ő egy tüzes, szenvedélyes lovag, aki hozza a maga vágyait, és ezt megmutatja nektek. Az egyetlen probléma is, amire figyelnetek kell, hogy a kejhekászával ti hajlamosak lehettek arra, hogy ezekbe a vágyakba többet képzeljetek, mint ami. Mert a kejhekászával azt is érzékelem, hogy itt nagyon erősek lehetnek az érzelmek bennetek, de a botok lovagja, ő csak a botját hozza. Ő nem hozott itt kelyhet, egy sincs nála. És bizonyos helyeken, tehát máshol meg fel van páncélozva, tehát hogy ő nem is biztos, hogy akar érzelmeket. Ez itt jelen esetben például itt ez a kejhekásza átfogó energia, ez egy figyelmeztető lap is, hogy kérlek kezeld helyén a dolgokat, mert nem érdemes olyan helyzetbe vinni magadat, ami utána csak fájdalom lesz. Ugyanis februárra kijött a kardok hatosa, és én egyáltalán nem használtam ennél a kirakásoknál fordított lapokat, sőt, emlékezetem szerint nem is nagyon jött ki más jegynél a kardok hatosa, tehát gőzöm nincs róla, hogy hogyan fordult meg, és ezért itt hagytam, mert ezt én ilyen figyelmeztetésnek érzékelem az, hogy ez fordítva jött ki, méghozzá egy nagyon jelentősnek. Ugye, amint mondtam, hogy januárban a botok lovagjánál, hogy ne tévesszem meg benneteket a lángolás hevessége, ebben nincs érzelem. És lehetséges, hogy erre ti rá is jöttök, vagy mondjuk ennek a videónak a segítségével ez így tisztálja is bennetek, el is akarnátok hagyni ezt a helyzetet, de nem biztos, hogy sikerül. És én nekem ez jött ebből, hogy azért van itt fordítva, hogy figyelmeztessen rá, hogy nem biztos, hogy sikerül otthagyni azt a szituációt, aminek már éppen eljött volna az ideje. De nem kell aggódni, mert márciusra megérkezik a mágus, aki mindent is el tud intézni, aki mindent is meg tud teremteni,
bármire van szükség ahhoz, hogy te ezeket a helyzeteket úgy éld meg, hogy számodra a legjobb legyen, megkapod hozzá a lehetőségeket. A mágus a teremtő képességet is mutatja, de a lehetőségeket is mutatja. Tehát, hogy csak rajtad fog múlni az, hogy most itt mi fog történni az életedben, és annyira nem is kell aggódni, mert a második negyedévre a bőség lapja érkezik, mint átfogó energia, a kelyhek 3-assal. A kelyhek 3-as más pakliban jelentheti a 3-as kapcsolódást is, de itt kifejezetten a kártya szimbolikájából kiindulva, itt kifejezetten tényleg a bőséget jelöli, azt, hogy a mágussal itt márciusban sikerül valami olyat fordítani az életeden, vagy úgy alakítani az életedet, aminek eredményeképpen valami csuda jó dolgokat tapasztalsz meg. És hogy ez így van, itt van a áprilisra érkezett kelyhek 9-es állapot, ami a csuda jó dolgokat jelenti. Az én számomra a kelyhek 9-es a legvágyottabb állapot, mert sokan azt mondják, hogy a kelyhek 10-es az, igen, de utána ott már nincs mire vágyni, ott már mindent megkaptam, és utána már csak a szakadék jöhet. Itt a kelyhek 9-esnél meg már nagyon jól érzem magamat, nagyon örülök az életnek, nagyon jól alakulnak a dolgok, de még mindig van bennem olyan vágy, ami segít engem abban, hogyha reggel felkelek, akkor érzem, hogy van értelme az életnek, és van, ami ösztönözzön arra, hogy tovább haladjak. Úgyhogy az én számomra a kelyhek 9-es az érzelmi területen a ne tovább lap, mert ez azt mutatja, hogy érzelmileg itt olyan nagyon jól vagy, de még tudod, hogy van hová fejlődni, és nem punnyadsz bele az olyan nagyon jó létbe, hanem ösztönözve vagy vagy a személy, vagy környezet által. És amíg még van miért élnünk, nagyon szép a magyar nyelvünk, így mondja, hogy van miért élnünk, itt az, hogy elérjük a 10-es állapotot, akkor addig élünk, mert van miért élnünk. Ha már elérünk egy életkort, ha már elérünk egy állapotot, például amikor az emberek nyugdíjasok lesznek, akkor utána úgy gondolják, hogy ja, nyugdíjas lettem, ja, öreg lettem, és feladják. És nincs miért élniük. Na hát ezért a kedvenc lapom a kelyhek 9-es, mert itt még van miért élni. És mindegy, hogy hány éves vagy, ez van miért élni fog téged ösztönözni arra, hogy tovább menjél. Májusra érkezik a kardok 8-asra. A kardok 8-asa, ami az önszabotázs lapja. Itt elfelejtetted egy pillanatra ezt a van miért élni. Itt azt mondhatod magadnak, hogy nincs, mindent megkaptam, olyan jó minden, hogy én már mindent megkaptam, ettől már csak rosszabb lehet, és egyébként sem érdemeltem meg, és ilyen hasonló negatív szöveget mondogathatsz magadban a fejedben, de kérlek, nézz körül, lásd azokat a 9 kelyhet, ami ott van áprilisban. Tudd, hogy az egész negyedévben a bőség energiájával vagy támogatva, tehát nem kell itt erre a negatív gondolatokra pazarolnod az idődet, az energiádat, és a június hónapra megérkezik az érmék 2-ese, ami azt mutatja számomra, hogy
képes leszel ebből ki is rángatni magadat. Tehát ez a kiegyensúlyozódás, kiegyenlítődés lapja is, tehát megtalálod azt az arany középutat, amikor nem ez a rózsaszínköd állapot, ami lehet itt a Kelyhek 9-es bizonyos fázisaiban, de nem is a Kardok 8-as, amikor el sem hiszed, hogy az élet az tényleg tud neked jót hozni. Tehát itt megtalálod a kettő között a csodás állapotot, amikor örülni is tudsz az életnek, élvezni is tudod, de figyelmeztetni is tudod magadat arra, hogy nem minden arany, ami fénylik, lássuk úgy a dolgokat, ahogy vannak, de én ettől még élvezem az életem. És ez a kiegyenlítődés elhozza a harmadik negyedéves energiát, ami a korongok királynője. A korongok királynője, ő az, aki biztonságot, stabilitást képes teremteni mindazoknak, akik a környezetében vannak. Ő segít abban, hogy kiélvezd ezt az egyensúlyi állapotot, amit itt a korongok kettese létrehozott, tehát, hogy sem nem túl boldog vagyok, sem nem túl negatív vagyok. A korongok királynője ezt a stabil, fizikai szinten is megvalósított kiegyensúlyozódást támogatja. És itt megint egy fordított lap jött ki, amit megint csak nem értek, hiszen Botok királya egy kirakásban volt, arra viszont emlékszem, a Kelyhek 6, vagy a Kardok 6-osára nem. A Botok királya az volt egyben, de akkor többnek kellene látszani, de nincs több fordított lap. És itt mégis úgy jött ki, tehát, hogy itt arra szól az előrejelzés júliusban, hogy ez a januári Botok lovagja felfejlődhetett közben Botok királyává. De ő nem biztos, hogy ezt akarja neked adni. Nem biztos, hogy ő meg akarja mutatni az ő királyi mi voltát. Nem biztos, hogy ő ezt produkálja neked. Tehát ha még az életedben van, ha még úgy vagy vele, hogy még mindig Botok lovagjaként itt van az életedben, akkor inkognitóban tud, hogy ő már egy király. Ha viszont sikerült itt a fordított kardos hatosa ellenére egy olyan állapotot létrehoznod, hogy ez a Botok lovagja már ilyen minőségében nincs az életedben, akkor tudd, hogy ő tényleg felfejlődött, vagy pedig beérkezik egy olyan Botok királya, aki ezt elsőre nem fogja elárulni. Augusztusra a holdnapja érkezik, ami megerősíti ezt, hogy ő titkol valamit, ő nem mond el neked valamit, ő rejteget előled valamit, de ez téged nem fog meghatni, ez téged nem fog kibillenteni az életed egyensúlyából, amit itt már megtaláltál, mert te egy érmék királynője minőségben vagy, aki képes a saját életét is stabilan tartani. Jöhetnek itt királyocskák, lovagocskák, de te ebben a minőségben, ebben az energia állapotban leszel, és meg tudod tartani magadat stabilan, kiegyensúlyozottan, akkor is, hogyha ez a király itt nem mondja el azokat a dolgokat, amiket célszerű lenne, hogy megosszon. De ez téged nem fog zavarni, bár lesznek pillanatok, szeptemberi
botok ötösével lesznek pillanatok, amikor azért ebből viták keletkeznek. Ezek a viták benned is létrejöhetnek, de vele is, a botok királyával is lehetnek olyan vitáid, ami talán emiatt a titkolózás miatt van. És a negyedik negyedévi energiaként a korongok lovagja jelent meg. Nem a korongok királya, tehát ő még nem egy király minőség, ő még csak egy lovag minőség, nem egészen párja még a korongok királynőjének, de egyivásúak, egy vérből valók, lehet, hogy a lovag kicsit fiatalabb, és ezt jelöli itt a lovag lapja, de ő is ilyen nagyon stabil, nem egy kapkodó, nem egy idegbeteg valakicsoda, hanem aki majd, ha ügyesen támogatod, vagy ügyesen állsz mellette, akkor lehet a korongok királya, és te, mint királynőnek a párja. Tehát itt ez az energia jelenik meg negyedéves energiaként, ami nagyon szép dolog, és októberre a kelyhek hatosa érkezik. Vagyis ez a korongok lovagja energia, ez lehetséges, hogy egy múlthoz kapcsolódó, múltbeli személyhez, múltbeli eseményhez, egy múltbeli dologhoz kapcsolódó energia lesz. Mindenképpen nagyon szép energia. Mindenképpen nagyon tanulságos energia, mindenképpen olyan energia, ami ennek a korongok királynőjének az érzelmi húrjait pendíti meg, és ez nagyon meg is ijesztheti ezt a korongok királynőjét, mert novemberre a botok 7-es lapja érkezik, ami védekezést mutat. Tehát, mint mondtam, olyan érzelmi húrokat pendíthet meg ez a kelyhek hatos múltbeli érzelmi energia, amitől félsz, vagy akkor is féltél már, és lehet, hogy elmenekültél. És lehet, hogy most pont azért jön elő ez a kombináció újra, hogy megtapasztald ezt az érzést újra, és képes legyél végre abból a stabil minőségből, aki vagy, feldolgozni. Azt hiszem, hogy itt ezekben a utolsó 2 évben elég sok minden olyan helyzetben fogod találni magadat, ahol beismeréseket kell tenned, magaddal el kell beszélgetni, magaddal kifejezni azokat a dolgokat, amiket nem akartál eddig bevallani. És itt azért mondom, mert itt nagyon felerősödött ez a torok problémám. És hallod, most már, hogy kimondtam, most már letisztult. Ez nagyon érdekes, hogy így működik, de így működik. Szóval itt ez a botok 7-esével talán ennek a számvetésnek az időszaka érkezik el, hogy kérlek, fejezd be, és azt el akarom magam elől hallgatni időszakot, nézz szembe, és mondd el azokat a dolgokat, amiket a múltban tettél, amik a múltban esetleg magad elől is eltitkoltál, itt a holdlapjára utalnék vissza, amit azért tettél, mert nem akartál konfrontálódni másokkal, nem akartál harcolni magaddal, de itt most a korongok lovagja energia nagyon támogat téged abban, hogy stabil maradjál, kiegyensúlyozott maradjál, akkor is, ha megteszed ezt a szembefordulást, vagy ezt a szembenézést, és kimondod azokat a dolgokat az életedben, amelyeknek már éppen eljött az ideje. Ez lehet a más személyre irányuló kimondás, de lehet a saját magad viselkedésével kapcsolatos kimondás is.
mind a kettőre érvényes lehet. És decemberre megérkezik így a korongok 9-ese, az érmék 9-ese, ami a függetlenség lapja is, de tulajdonképpen az ugyanaz a bőség lapja, mint itt a kelyhe 9-ese érzelmi szinten. Tehát ott a bőséget az érzelmek szintén mutatja meg, itt pedig már az anyagi síkon is megtapasztalhatod a bőséget, miután ezeken a kis apró, vagy nem apró, de akadályokon átmentél. Ez egy támogató energia szintjén egy nagyon-nagyon pozitív év, ami a 2025-ös év a számodra, viszont feladatokban nagyon is bővelkedik, és ez főleg én úgy érzem, hogy belső munkában fog megnyilvánulni. Nem azt jelenti, hogy nem lesznek külső támadások, nem azt jelenti, hogy nem lesznek külső megtapasztalások, de azok pont azért jönnek majd, hogy te, mint ahogy itt mondtam, beszélgess el magaddal, és miután ugye kimondtam, eltűnt a krákogás, eltűnt a torokköszörülés, tehát számodra is ezt fogja meghozni itt a változást, hogyha képes leszel valóban elbeszélni magaddal, megbeszélni magaddal azokat a dolgokat, amit például itt már a kardok 8-asa májusban mutat. Lehet, hogy ott még csak lenyomtad a mélybe, hogy nem oldottad meg valójában, és például ennek lehet a következménye, hogy a botok királya még csak fordítva érkezik. De akár megteheted ezt az elbeszélgetést már itt májusban is, és egészen másképp alakul az évednek a hátralévő része, akkor már állítva érkezik a botok királya, akiből már érmék királya lehet, ha te ezt ott megteszed. És itt az érmék 2-esével ezt a beszélgetést megvalósítod. És megint nem biztos, hogy ott kell megvalósítani, de mindenképpen fontos lesz itt ez a momentum, azt hiszem. Hát kívánom, hogy legyen hozzá neked ehhez minden erő, energia, amire csak szükséged van, hogy ez az év valóban ilyen nagyon szép legyen, ahogy mutatják a lapok. Én úgy látom, hogy itt az érmék 9-es a decemberi hónapban azt mutatja, hogy képes vagy rá, képes vagy megtenni minden szükséges dolgot, és képes vagy megélni azt az örömöket, a jólétet, a bőséget, ami számodra jár, amit az élet neked már kimért, csak ez tőled függ, hogy beengeded-e. Köszönöm, hogy itt voltál, köszönöm, hogy megnézed, köszönöm, hogyha a következő évben visszatérsz, és megnézed az aktuális feladatokat, mert talán ott, amikor már történnek veled a dolgok, akkor jobban megérted azt, hogy most éppen mit kellene tenned, vagy meghallasz egy olyan mondatot, ami megvilágítja ezt. Én hiszek abban, hogy ez így működik, legalábbis nálam biztosan így működtek a dolgok, amikor én is, meg hát mind a mai napig fejlődök, és ezért is mondom tovább, hogy ezzel talán segítek nektek. Úgyhogy ha visszajössz és megnézed, akkor fel tudsz készülni, illetve látod, hogy mi lehet a következő eredmény, de ha nem, úgy is jó, és köszönöm, hogyha megosztod, lájkolsz, feliratkozol, ha megírod a véleményedet most vagy később, azt is nagyon köszönöm,
és mindannyiótoknak minden jót kívánok 2025-ös évre. Sziasztok! Sziasztok! A 2025 évi előrejelzésnél elérkeztünk a szűzjegyűek kirakásához, és ahogy a többiben is elmondtam, most is elmondom, hogy nem csak a napjegyet legyetek kedvesek nézni, tehát nem csak hogyha a szűz szónapjában születtetek, hanem a holdjegyet, az aszcendens jegyét is, a legerősebb bolygó, ha a szűz jegyében van, vagy ha nem tudjátok, hogy melyik az, akkor a Vénusz jegyeteket is célszerű lenne megnézni, mert ahogy a napjaink nem csak egy területről, egy életterületről szólnak, nem csak egy dologgal foglalkozunk egy nap, ugyanúgy nem csak egy égitest hat ránk egy nap, vagy egy hónapban, vagy egy évben, úgyhogy ezért lenne célszerű több jegyet is megnézni, és valahol meghalljátok azt, ami rátok egy életterületekre nagyon is hasonlít, akkor az nem véletlen. Szóval a véletleneknek az esélye az nagyon kevés ebben az életben, sokkal inkább a sorshoz rendelném hozzá a véletleneket. No de, akkor kezdjük is el a szűzjegyűek számára azt nézni, hogy mi várható számukra 2025-ben. Mint a többieknél itt is elmondom, hogy itt fönt azok az átfogó energiák vannak, amik a negyedév során hatnak a jegy képviselőire, és ezek az energiák, ezek lehetnek támogató energiák, lehetnek figyelemfelkeltő energiák, lehetnek olyanok, amelyek legyőzendők, amelyekkel meg kellene küzdenetek. Ez az adott hónap feladataitól függ, úgyhogy fogjunk is mindjárt bele, és itt vannak a hónapoknak a felosztása, és fogjunk bele, úgyhogy megnézzük az első negyedév átfogó energiáját, a kardok királynője. A kardok királynője, ő egy olyan királynő, aki nagyon okos, nagyon jól átlátja a helyzetet, nagyon jól és megfontolja a dolgokat, mielőtt bármit tesz, és ráadásul őszinte, nyílt, ő már minden érzelmet megélt, a jót és rosszat, úgyhogy ő úgy döntött, hogy ő ebből kiszáll, és ő pusztán a gondolataira bízza magát. Ezen az ábrázoláson ő valahol magasan, a felhők birodalmában ül, a trónján, vagy ül valamin, mert itt ugye azt nem biztos, hogy a trónján ül, lehet, hogy egy csillag van a háta mögött, vagy lehet, hogy egy csillag alakú trónon ül. A lényeg az, hogy ő valahogy megpróbál fölülről ránézni a dolgokra, megpróbálja más szemszögből látni az életet, és ez az ő különlegessége, hogy ő így is tud. És akkor megnézzük, hogy januárra milyen energia jött. Az január hónapra az érmék 10-ese jött, ami az anyagi világunknak a legnagyobb bőségét mutatja. Lehet, hogy ez az év a számotokra elég jól zárul, és ez még kihatással van ott a január hónapra is. És az is lehetséges, hogy mondjuk ennek a kardok királynője energiának a jól átgondolt, jól megfontolt hozzáállásából adódik az, hogy itt jól mennek a dolgok januárban. Viszont februárban az érmék 5-öse érkezik, ami
hagyományosan a veszteség lapja. De én itt most ezt egy teljesen más élethelyzetre érzem. Lehetséges mondjuk, hogy ott az érmék-10-es tényleg az anyagi világra vonatkozik, tehát az anyagi bőségre. Itt viszont ez az érmék-5-ös, mint mondtam, egy teljesen más életterületet érzékelek belőle, és így végignéztem a többi hónapot is, akkor esemény szempontjából sokkal inkább gondolom, hogy ez egy érzelmi vonulatot fog követni, és ebben az esetben, hogyha ez a február, ez egy érzelmi veszteségérzetből adódik, itt az érmék 5-öse, akkor a január lehet például az érmék 10-esével a családlapja is, ahol mondjuk ez a veszteségérzés, vagy ez a kirekesztettségérzés, hát már tud hozzá kapcsolódni is. Márciusra az akasztott ember jött ki, ami nem túl biztató, tehát az a megtapasztalás, azok az érzések, ami ott februárban megkaptok, az sajnos márciusban is tovább folytatódik, de a háttérenergiaként a kardok királynője az azt jelenti, hogy ez nagyon is itt támogató energiaként fog számotokra lenni, itt február-márciusban, mert az ő eszével, az ő tudásával, ő megtalálja a módját annak, hogy mégse ilyen nagy tragédiaként éljétek meg. A második negyedéves átfogó energia, a kegyetlenség energiája a kardok 9-esével. Más lapokban ez az álmatlan éjszakák, a nagy problémáknak a lapja. Ez kicsit negatívabb energia már, mint ott a kardok királynője. Ugyanúgy a gondolatoknak a dominanciáját mutatja, sőt, annak a dominanciáját, hogy túl gondoljátok az egész helyzetet, és lehetséges, és akkor itt figyelmeztetésként érzékelem ezt a kardok 9-es energiát, hogy vegyetek vissza, tehát, hogy tényleg tudatosan állítsátok meg magatokat ebben a túlgondolás energiában. Mert április hónapra kijött a kardok 5-ös, ami a veszekedés lapja is, a cserbenhagyás lapja, az, amikor nem teljesen tisztán történnek a gondolatok, nem teljesen tiszták a gondolatok, a többiekhez való közeledés, úgyhogy itt a kardok 9-es energiáját én azt érzem belőle, hogy próbáljatok másképp hozzáállni a dolgokhoz. És májusra megérkezik a kelyhek 5-ös lap. 3 5-ös lap, ugye februárban az érmék 5-ös, áprilisban a kardok 5-ös és májusban a kelyhek 5-ös lapja, és a 3 5-ös lap az egy nagy változásnak az előjelét mutatja, és ha hiszitek, hanem júniusra is egy 5-ös lap érkezett, a főpap lapja, és ez a nagy változás. Ez lesz majd, ami nagyon is megváltoztatja az energiákat, a tieteket is, meg a titeket körbevevő energiát is. Tehát egy olyan negyedév lesz, amiben 3 5-ös lap van, a nagy változások negyedéve. Ez most így úgy látszik, hogy ez nem legy így kellemes, de a főpappal zárul. Azzal a főpappal, aki a konvenciók, a hitrendszerek, az elköteleződések lapja, és ha itt az érmék 10-es családot jelent, akkor itt a főpap úgy szintén lehet család,
utaló dolog. Úgyhogy ha ez itt egy családon belüli vitát, viszályt mutat, akkor azt is mutatja, hogy júniusra, a februárban elkezdődött viszály, az júniusra rendeződik. Igaz, hogy közben meg kell tapasztalni veszekedéseket, igaz, hogy közben meg kell tapasztalni olyan érzéseket ott februárban, amit úgy érzed, hogy igazságtalan, hogy téged kihagytak valamiből, kirekesztettek. Májusban ez érzelmileg nagyon-nagyon lesújtó is lehet, de ez is csak a te hozzáállásodtól függ. Tehát, hogyha úgy érzed, hogy ez nem igazságos veled szemben, akkor bízzál abban, hogy a dolgok mindig változnak, és ha rosszat tapasztalsz, akkor azután tutira eljön a jó is. És ez mindig így van. Még ha ott, akkor nem biztos, hogy ezt így érzékeled is, de mindenképpen úgy mutatják így a nagy átlagban a dolgok, a történések, és a saját életedbe is visszanézel, akkor visszatekintesz, akkor látod, hogy egy jó, egy kevésbé jó, egy rossz, egy jó. Tehát így váltogatják egymást, csak mondjuk ezt így hosszú távon láthatjuk, és főleg utólag. Amikor megy az élet szekere, akkor nem biztos, hogy ugyanígy éljük meg. De nézzük, mi a harmadik negyedév átfogó energiája, a győzelem, a botok 6-os lapja. Szóval, amit itt mondtam, hogy változás következik, júniusban már a főpappal, elősegítheted, hogyha te elhiszed ezt a győzelmet, elhiszed, hogy végül sikerül valóban megfordítani a negatív dolgok alakulását, akkor ez gyorsabban, könnyedebben tud beáramolni az életedbe. Ha beleragadsz, akkor kicsit nehezíted a sorsnak a dolgát, de ettől függetlenül előbb-utóbb oda fogsz jutni. Csak akkor lehet, hogy utóbb. És mit mutatnak a lapok júliusra? A botok 2-esét. A botok 2-ese egy várakozás. Itt már talán a főpapnak köszönhetően már júniusban eldöntöd azt, hogy te mit szeretnél, hogy merre szeretnél indulni, hogy hogyan szeretnéd élni az életedet, de nagyon bölcsen, nagyon okosan úgy döntesz, hogy vársz. Kivárod, hogy történjenek még események, olyan dolgok, amelyek alátámasztják a te döntésedet, olyan dolgok, amelyek mondjuk kevesebb fájdalmat okoznak másnak, vagy neked, saját magadnak. Augusztusra a kelyhek 4-ese érkezett. A kelyhek 4-ese az azt is jelenti egyúttal, hogy vársz, és közben pedig olyan módon vársz, hogy megvan a saját elképzelésed, és nem engedsz be az életedbe más elképzelést. Én itt a kelyhek 4-eséből azt a tanácsot érzékelem, hogyha érkezik valamilyen segítő szándék az életedbe, ez lehet tényleg családon belül, családon kívül, tehát teljesen idegentől is, és lehetséges, hogy olyan helyről érkezik valami ilyen új dolog, ahonnan nem is számítasz rá, akkor azt a tanácsit, hogy nem biztos, hogy el kellene rögtön vetni. Célszerű lenne esetleg elgondolkodni rajta, mert ha nem gondolkodsz el rajta, hanem elveted kapásból, akkor egy kardok 3-as energia érkezett szeptemberre. Tehát augusztus az olyan szempontból fontos hónap a számodra, hogy ott már megfordíthatod a szerencsédet, ott már előmozdíthatod azt, hogy szeptemberre megéld a győzelmet fizikai szinten is, és ne csak gondolati síkon, mert ha nem teszed, tehát hogyha ezt
elutasító, érzelmileg elutasító magatartást követed, akkor bizony még nagyobb érzelmi problémával szembesülsz itt a kardok hármasával, és rajtad múlik, hogy kihasználod-e azt a lehetőséget, amit ad számodra az univerzum, az élet, az égiek, vagy nem. Függetlenül ettől, hogy most kihasználod-e vagy sem, a negyedik negyedévre támogató energiaként, vagy átfogó energiaként a mágus érkezett. A mágus energiája az az energia, aki mindent is képes megteremteni. Tehát én azt gondolom, hogy itt olyan módon tervezte meg valaki ezt a következő évedet. Ez lehetsz te, vagy gondolhatod, hogy te voltál leszületésed előtt. Lehet az égiek műve, lehet az univerzumé, nevezheted sorsnak, végzetnek, teljesen mindegy. A lényeg az, hogy az én hitrendszerem, az én meggyőződésem szerint ez annyira tökéletes az én meglátásom szerint, hogy ez csak úgy véletlenül nem történhet. Tudniillik, itt lehetőséged van arra, hogy elutasítsál ajánlatot, és lehetőséged van arra, hogy elfogadjál. Ha elutasítod, akkor neked fog fájni. De hogy lásd az élet kegyelmét, a Jóisten kegyelmét, az univerzum kegyelmét, mindegy, hogy kinek, hogyan nevezem, a következő negyedévre megérkezik a mágus energiája. És ezt én úgy érzem itt most határozottan, hogy azért kapod ezt az energiát, hogy itt a szabad akaratodtól függetlenül, hogy te mit döntesz szabad akaratodból, ebben a negyedévben azt teremtsél, amit csak akarsz. És ez nagyon nagy ajándék, a mágus energiája, hogy bármit megteremthetsz, mindent, anyagi síkon és lélek síkján is, és nagyon nagy felelősség is. Mert a gondolatainkkal, a tetteinkkel, az érzéseinkkel teremtünk, és hogyha itt nagyon magunkba fordulunk, akkor nem nagyon fogunk tudni pozitív dolgot teremteni ebben a negyedévben. Úgyhogy ez egy nagyon tanító évnek nézzem én a te számodra ezt a következő évet. Tengernyi lehetőséggel, tényleg nagyon sok lehetőség van benne, nagy változásokkal, és nagy ajándékokkal is. Hiszen itt a sikerenergiáját kapod a háttér sugárzásként, háttérenergiaként. A sikerenergiája képes arra, hogy téged emeljen, csak engedned kell. De megengedheted magadnak azt is, hogy ellent mondasz neki. Tehát, hogy ez a tanító energiának ez a szép, hogy megengedheted magadnak, hogy azt mondod, hogy hagyjanak engem békén, én nem akarom ezt. És októberre, ha ezt mondod, hogy hagyjanak engem békén, akkor megérkezik a kardok 9-es energiája, ami itt ugye a második negyedében is átfogó energia volt. Ha még nem kaptál eleget, akkor itt eljuthatsz újra abba az energiába, ami itt volt a tavasszal, azért, hogy visszatekints arra, hogy ott milyen lehetőségeket hagyták ki, vagy mi történt ott, amit esetleg lehetne másképp is csinálni, hogy másképp alakuljanak a dolgok. Ez egy körforgást is jelent egyben, ugyanúgy, mint ahogy az asztrológiában például a hátráló bolygók, azok megismételtetik a leckét,
hogy megértsd belőle azt, hogy mi az, amit meg kellene tanulni. Ugyanígy ezt mutatja számomra itt az, hogy visszakapod a kardok 9-es állapotot, hogy gondold át, kérlek, itt van rendelkezésedre áll a világ valamennyi ereje, energiája a mágussal. Minden lehetőséged van teremteni, hát tegyél olyat, ami számodra jó. És novemberre a Szeretők lapja érkezik. A Szeretők lapja, ami döntés. Rajtad múlik. Rajtad múlik az, hogy mit döntesz, mit teremtesz, amit mondtam az előbb a mágusnál. Rajtad múlik, hogy a pozitív vagy a negatív oldalát éled meg az életednek. Hogy képes vagy-e felülemelkedni a pillanatnyi rossz tapasztalásaidon, és azt mondani, hogy én akkor is a jót választom, akkor is a pozitív dolgot választom, még ha nem ezt tapasztalom nap, mint nap, és tudom, hogy ez a választásom meghozza a gyümölcsét, és egy ilyen hit, egy ilyen gondolatnak a mantrázása újra és újra elmondása megnyitja a mágusnak a pozitív energiáját, és megteremti annak a lehetőségét, hogy te a pozitív oldalát éld meg az életednek. És itt a december hónapra a botok 10-ese jött ki, de nekem ebben a pakliban, ebben a képi ábrázolásban azt jelenti, hogy azt a mozdulatot jeleníti meg ez a kártya, ez a lap, hogy éppen teszi le a terhét. Nem felveszi, hanem éppen teszi le. Tehát amit itt mondtam, itt képes lehetsz a pozitív dolgok mellett dönteni, aminek a következménye lesz decemberben az, hogy kapsz lehetőséget arra, hogy letedd azokat a terheket, amik egész évben nyomasztottak, és cipelted, és újra abba a körforgásba kerültél. Tehát itt én nem csak lehetőséget látok ebben a Szeretők lapjában, hanem ezzel a decemberi botok 10-esével azt is látom, érzékelem benne, hogy te meg tudod tenni, az évet tudod úgy zárni, hogy ahogy kezdted. 10-essel kezdtél, 10-essel végzed. Ott egy érmék 10-essel kezdted, ami egy nagyon szuper áthozott eredmény mondjuk az idei évről, de itt viszont azt tudod mondani, hogy egész életem terhét, amit ebben az egész évben feldolgoztál, azt itt le tudod pakolni. Tehát a jövő karácsonyt azt úgy tudod ünnepelni, hogy mintha mázsás köveket gördítottél volna le a saját szívedről, melkasodról, lelkedről, mert meg tudod tenni. Ezt mutatják a lapok. Ez a pozitív hit, ez a pozitív várakozás legyen benned egész évben, bármi történik is. Tudd, hogy ha te ennyire pozitívan állsz hozzá, mert itt azt mutatják a lapok, hogy év végére tutira jóra fordulnak a dolgok, akkor úgy is lesz. Én nagyon bízom abban, hogy ezt a leckét már itt augusztusban meg tudod ugrani, és nem lesz rá szükséged, hogy itt ebbe az újra körforgásba belelépjél, mert itt ez a 3-5-ös valóban elhozza számodra azt a pozitív fordulatot, amit mutatnak a lapok, és amit itt a győzelem lapja is ígér, és nem kell egy újabb kört elindítanod. Ezért, hogyha ott a tavasszal azt tapasztalod, hogy nehézségekkel állsz szemben, akkor érdemes visszajönni, meghallgatni újra ezt a kirakást, és fölírni a naptáradba, vagy mindegy, hogy lásd, hogy
mit tehetsz te, hogy kikászálódj abból, amibe kerültél. Ez úgy tűnik számomra, hogy egy elkerülhetetlen lecke, amilyennel folyamatosan találkozunk egész életünk során, csak nem vesszük észre sokszor, de itt most erről szól ez az előrejelzés, hogy felhívja a figyelmet, hogy nagy lehetőséget kapsz a következő évben, és ha megugrod, ha megléped, akkor már nem jönnek újra elő ugyanezek a problémák, amik ismétlik egymást akár évek óta, ismétlik magukat akár évek óta, hanem letudhatod, és egy teljesen új minőségben léphetsz 2026-ba, egy nagyon pozitív várakozással. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, hogy megnézed, hogyha lájkolsz, feliratkozol. Köszönöm, hogyha megosztod a gondolatodat, most vagy később, és kívánom, hogy legyen hozzá erőd és hited ahhoz, hogy te nagyon pozitívan tudod a következő évet megélni, és minden olyan terhet, amit már nem kell, hogy cipeljél, azt le tudsz rakni a lehető leghamarabb, mert az a legjobb. Szóval minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok!